Valószínűleg ezek azért nagyon jelentősen nem befolyásolják. Szoktuk mondani, hogy esetleg, hogyha csökkentjük az oltató ásványanyag tartalmát a víznek, azzal el lehet valamit érni, de mondjuk azt tesszük mérlegre, hogy egy csapvízben mennyi kalciumion van, illetve mondjuk a természetes zöldeleségben, vagy a szénában, pláne a lucernában mondjuk mennyi kalcium van, a kettő összemérhetetlen. Tehát így is, úgy is rengeteg ásványanyagot fognak fölvenni ezek az állatok a takarmányukból. Igazság szerint nem tudjuk, hogy mi okozza a húgyúti problémákat tengeri malacban. Ez egy komplex folyamat. Biztos, hogy szerepet játszik benne a takarmányozás, de valószínűleg elsősorban olyan téren, hogy mennyi folyadékhoz jut az állat a takarmányon keresztül. Biztos, hogy szerepet játszik benne a stressz. Ez valószínűleg jóval nagyobb szerepet játszik, mint amit tulajdonítunk neki. Ezt más állatfajokban is ismert, például a macskában, meg egyébként emberben is ismert, például irritábilis hólyag-szindróma. A stressz az valószínűleg nagyon jelentősen növeli ezeknek a húgyúti betegségeknek az előfordulását. És igen, vannak húgyúti fertőzések is, de feltételezhetően ezek már másodlagosan épülnek az előző tényezők talaján elinduló húgyúti problémára. Tehát ha a megelőzésre koncentrálunk, ami az abszolút helyes gondolkodás, mert az már rég rossz, amikor mindenféle húgyvezető kövekkel kell állatorvosra szaladgálni, akkor kettő kulcs dolog van szerintem. Az egyik az, hogy relatíve stresszmentesen legyenek az állatok. Ebben nagyon lényeges egy megfelelő társítás, ugye nem jó, hogy ezek az állatok egyedül vannak, de az sem jó, hogyha mondjuk valami olyan kényszerházasságban élnek, ami senkinek nem optimális. Illetve hát azért azt is hozzá kell tenni, hogy nagyon aranyos szőrös gombócokról beszélünk, de azért ők a legtöbbször nem annyira arra vágynak, hogy mi egész nap gyurmázzuk őket. Tehát egy jól meglévő, szerencsés társításban lévő tengeri malacokat békén kell hagyni, és nyilván amikor mondjuk kiengedjük őket, és óvatosan közeledünk feléjük, és ők is szeretnének kommunikálni, akkor erre vevőnek kell lenni, de azok a tengeri malacok, amiket jellemzően rendszeresen kézbe vesznek, ölbe forgatnak, macerálnak nap mint nap, mert hogy milyen cukik, na azok sokkal hajlamosabbak lesznek stressz-indukált a húgyúti problémák kialakítására. És ugye a tengeri malac ezt nem fogja jelezni. Tehát a macska az olyan szempontból még egy megfoghatóbb állat, hogy elkezdem őt macerálni, ezt idő után, hogyha megunja, akkor leugrik az ölembe, vagy megkarmol. A tengeri malac az ezzel szemben azt fogja csinálni, hogy lefagy, és nem csinál semmit, és ott ül, és tulajdonképpen végtelenül retteg, igazából szeretne felszívódni, megszűnni. Aki meg éppen vakarja a fülét az örében, az lehet, hogy azt gondolja, hogy de jól érzi magát, olyan szépen ott leült. Ezt nem mindig egyszerű elkülöníteni. Na most ez az egyik fő dolog. A másik fő dolog pedig a takarmányozás, amivel kapcsolatban azt kell mondjuk, hogy a természetes zöldelességnek van elsődlegesen szerepe. Tehát az a tengeri malac, amelyik legel egy szép, természetes legelő mondjuk az eredeti élőhelyén, vagy ugyanezt még megteszi a kertben, egész biztos, hogy nem lesz húgyúti problémája. Míg hogyha meg mindenféle gyári csoda dolgot etetünk vele, meg száraz takarmány kiegészítőket, akkor jellemzően lehet, hogy koncentráltabb lesz a vizelete, mert egyszerűen kevesebb folyadékot vesz magához. Tehát amennyire lehet, a természetes zöldelességet és a takarmánnyal felvett folyadék mennyiségét azt érdemes magasan tartani. Ebben ugye a fű, a pittypang, illetve az ilyen gyűjthető gyomnövények játszanak fő szerepet, nem a boltban kapható zöldségek, gyümölcsök, azok olyanok, mint számunkra a csokoládé.